Ez várható idén. A szúrópróbaszerű ellenőrzések helyett ott vizsgálódik a NAV, ahol az adóbevételek csökkenésének kockázatát látják. Eredményes esztendő. Csökkent a regisztrált bűncselekmények száma a nyíregyházi rendőrkapitányság működési területén tavaly. Elhelyezési gondok. Van igény a bölcsődékre a kisebb településeken is. Van, ahol sorban állás van a bölcsődei férőhelyért. A szúrópróbaszerű ellenőrzések helyett ott vizsgálódik a NAV, ahol az adóbevételek csökkenésének kockázatát látják. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! Az adóhatóság idén kiemelten vizsgálja egyebek mellett a legnagyobb adóteljesítményű adózókat, figyeli az offshore cégeket és ellenőrzi az online pénztárgép használatára újonnan kötelezetteket is. Ilyen online kasszát használnak a taxisok. 2017. januárjától a személyszállítást végző vállalkozásoknak is kötelező az elektronikus kassza. A pénztárgép megvásárlásához 50 ezer forintos támogatást kaptak a vállalkozók, de sokan így is drágának tartották a készülékeket. Ez a taxis korábban azt nyilatkozta televíziónknak, a kassza hamar lemerül, töltés nélkül nem sokáig bírja, és egyéb okok miatt is, mint mondták, szokatlannak tartják, idegenkednek a kasszától. Baleset veszélyes egyébként, mert pluszban nekünk le kell állni az autóval, ugye megállunk olyan helyen, ahol lehet buszmegállóban, meg ilyen helyeken, és akkor ott nem nagyon lehet ott átsorogni, amellett, hogy az embernek el kell intézni a visszaadási pénzt, meg még pluszba kell nyomni a pénztárgépet és az online gépet. Január 1-től 10 új tevékenységi körben vezették be az online kasszák használatát, ez országos szinten mintegy 20 ezer vállalkozást érint. Az idei adóellenőrzések során az online pénztárgép használatára újonnan kötelezetteket kiemelten fogják ellenőrizni, de fókuszban lesznek a bevallás alapján alvó, de kontrolladatok alapján tevékenységet folytató cégek, cégtemetők, offshore gyanúval érintett adózók is. A tavalyi évben már ellenőriztük ezeket a cégeket, illetve azokat a vállalkozásokat, akik székhelyváltással, illetve illetőségváltással foglalkoztak, illetve maguk is végrehajtották ezt. És a székhelyszolgáltatást nyújtó vállalkozások esetében az ott megjelenő vállalkozásoknál végzett ellenőrzések 8,25 milliárd forint nettó adókülönbözetet tártak fel, tehát ez igen magas összeg, illetve azok a székhely és illetőségváltó adózók, akiknél utólagos vizsgálatokat végeztünk, pedig 14,3 milliárd forint nettó adókülönbözetet mutattak. Tehát nagyon fontos, hogy az idejében még nagyobb hangsúlyt helyezünk erre a szektorra. Szabolcs megyében inkább a székhely áthelyezés jellemző. Budapestre és környékére jelentik át a vállalkozások székhelyeiket, mondta el a sajtóreferens. Így nem véletlen az sem, hogy a kockázatelemzési eredmények alapján elsősorban Pest megyére, a keleti és délkeleti határ melletti területeken erőteljes lesz az ellenőrzés. Az adóhatóság vizsgálni fogja azt is, hogy a minimálbér emeléséhez kapcsolódnak-e visszaélések. Például emelkedett-e a kisebb óraszámban, részmunkaidőben foglalkoztatottak száma, és ha igen, indokolt volt-e. Az adóhatóság ösztönzi az adózók önellenőrzését, önkéntes jogkövetését, először felszólít, nem rögtön bírságol. Csökkent a regisztrált bűncselekmények száma a nyíregyházi rendőrkapitányság működési területén tavaly. A mérséklődés jelentős, az előző évekhez képest mintegy 23%-kal csökkent az esetszám. Erről a nyíregyházi kapitányság vezető beszélte a rendőrség évértékelő tájékoztatóján. Illés László kiemelte, a legnagyobb eredményt a rablások terén érték el. Egy év alatt szinte megfeleződött az ilyen esetek száma. 5 járás, 55 település, 11 város és 10 rendőrös tartozik a nyíregyházi rendőrkapitánysághoz. Összesen 263 ezer fő biztonságáért felelnek a munkatársak, mondta évértékelő tájékoztatóján a nyíregyházi kapitányság vezető. Illés László hangsúlyozta, a regisztrált bűncselekmények zömét tavaly is Nyíregyházán, illetve a nagyobb városokban követték el, számuk azonban csökkent. Kapitányság illetékességi területén egy közel 23%-os bűncselekményszám csökkenés, a megyei jogú város területén pedig ezt meghaladó 32,2%-os bűncselekményszám csökkenésről tudok beszámolni.
Ahogy a megyei rendőrfőkapitányság évértékelésén is elhangzott, a 2016-os év egyik legmegdöbbentőbb bűncselekménye nyáron történt. Egy romániai származású orvos Oroson egy családi házban lelőtt egy kétgyermekes anyát gyermekei előtt, a nő férjét pedig életveszélyesen megsebesítette. Az eseten kívül még egy emberölést és egy emberölési kísérletet regisztrált a nyíregyházi rendőrkapitányság 2016-ban, azonban a legtöbb kategóriában csökkent az esetszám, ehhez többek között a polgárőrség és a közterületfelügyelők együttműködése is hozzájárult, valamint a több mint 170 térfigyelő kamera jelenléte. A kamerák felvételeinek segítségével több rongálót is elkaptak a nyíregyházi rendőrök. A kapitányság vezető a tájékoztatón hangsúlyozta, a testi sértések száma 22%-kal, a garázdaság 34%-kal csökkent, de a legjelentősebb eredményt a rablások terén regisztrálták. 2016-ban 12 ilyen bűncselekményt sikerült regisztrálni, míg megjegyzem 2010 környékén ilyen 40-es, 50-es ügyszámokkal mozgott ez a kategória. Annál is inkább kiemelt ez a kategória, hiszen az egyik legsúlyosabb bűncselekményi deliktum az emberülés után, és ebben a kategóriában a nyomozás eredményességünk ez egy közel 80%-os értéket mutat, azonban kiemelném azt, hogy az úgynevezett felderítési eredményességet itt külön mérjük, ami azt jelenti, hogy az ismeretlen tettes ellen indult eljárásokat milyen arányban derítjük föl, és ebben 100%-os eredményt értünk el, vagyis valamennyi ismeretlen elkövető által elkövetett ilyen cselekményben eljutottunk a gyanúsítható személyig, és őrizetbevételéről intézkedtünk. Illés László hozzátette, több esetben találtak kábítószer gyanús növényi származékot és új pszichoaktív anyagokat Nyíregyházán és környékén. A rendőrök itt átlagosan 16 perc alatt érnek ki egy-egy bűncselekmény helyszínére. Van igény a bölcsődékre a kisebb településeken is. Apagyon sorban állás van a bölcsődei férőhelyért. A célszerű az lenne, ha a kis településeken nem önálló intézményként működhetnének a bölcsődék, hanem az óvodákban mini csoportokat hoznának erre létre, finanszírozhatóbb lenne az ellátás. Erről Kerekes Miklós, a Települési Önkormányzatok Országos Szövetségének társelnöke nyilatkozott televíziónknak. Bábszínházi előadást néznek az apagyi óvodások. Az önkormányzati óvodába 70 gyerek jár, nagy, középső és kis csoportba, ahová már akár 2,5 évesen is bekerülhetnek, hiszen az óvodában integráltan működik helyben a bölcsöde is. A bölcsödések 1 éves kortól 2,5-3 éves korig jöhetnek ebbe a csoportba, ahol most 12-en vannak. 2011. május 2-án indítottuk a bölcsödei csoportot, az 3 óvodai csoport mellett 12 fővel, azóta maximális létszámmal működünk. Mai napon is el tudom mondani, hogy 12 főre van beadva a jelentkezés. Tehát sorbanállás van, nagy igény volt és van jelenleg is a bölcsődei ellátásra. Az intézményvezető elmondta, az ellátásra azért is van igény, mert az anyukák minél hamarabb ismét munkába szeretnének állni, tehát szükséges a gyerekek napközbeni elhelyezésének a biztosítása. Az önkormányzat szeretné bővíteni az óvoda épületét egy csoportszobával, ahol elférne még 12 bölcsödéskorú gyermek. Mintaszerű lehetne ez a struktúra, ahol az óvodai ellátáson belül a bölcsödeit is biztosítani lehet. Erről Kerekes Miklós, a Települési Önkormányzatok Országos Szövetségének társelnöke beszélt nemrég 35 perc című műsorunkban. Azt mondta, itthon munkaerőhiány van, tehát szükséges, hogy a kis településekről is visszatudjanak menni dolgozni az anyukák munkahelyeikre akkor, amikor szeretnének. Ma 670 ezer forint van állami támogatás egy bölcsődei ellátott gyerekre, és saját tapasztalatom, de szerintem ezzel valamennyi polgármester vagy szociális intézményvezető egyetért, ez legalább 1,1 millióban van egy. Viszont, hogyha a kritérium rendszeren lenne egy kis könnyítés, hamarabb bekerülhetne az a bölcsődei nevelésben lévő gyerek az óvoda mini csoportjába, nem kellene külön szakmai vezető a bölcsődébe, nem lenne ennyi szigorú előírás. Egyfajta integráció az oktatási intézményekben. Működne jól igazán az óvodához integrált bölcsőde, mert ahogy vagy így van, vagy pedig úgy van, hogy óvoda mellett egyszerre bölcsőde van a kisebb településeken különösen,
akkor minden ilyen önkormányzat, aki hozzátesz, vagy a sajátjából, vagy pedig külön állami támogatást kér még rá, mert bajban van évközben, mindenki meg tudná oldani a bölcsődi nevelést, és a munkaerőhiány is lassan szűnni kezdene. Január 1-től törvény írja elő, hogy a 10 000 fő feletti településeken bölcsödéket kell működtetni, 2018 végéig pedig minden olyan településen biztosítani kell az ellátást, ahol legalább 5-3 éven aluli gyerek családja igényt tart a bölcsődei ellátásra. Idén egyébként újabb 15 milliárd forint uniós támogatás áll rendelkezésre, óvodák, bölcsődék felújítására, amelyre önkormányzatok pályázhatnak. Gyásznapként került be Nyír Mihályi történelmébe 1944. október 28-a, amikor mintegy 250 helyi lakost vittek el Málenki robotra az orosz katonák. A történeteket bemutató könyvről hamarosan szólunk, előtte nézzük a híradó további témáit. Két nap alatt 16 sportággal, köztük 4 parasportággal ismerkedhetnek meg a fiatalok a Hiszek benned sport elnevezésű programsorozat nyíregyházi állomásán. Az Emberi Erőforrások Minisztérium által elindított kezdeményezés célja az egészséges életmódra nevelés és a sport tömegesítése. A nyíregyházi Vasvári Pál gimnázium csapata nyerte az 5.-6. korcsoportos fiú amatőr röplabda diákolimpia megyei döntőjét. A második helyen a nyíregyházi Évisz, a harmadikon pedig az Ibrányi Móricz Zsigmond gimnázium együttese végzett. A győztes csapat bejutott a kecskeméti országos döntőbe. Gyásznapként került be Nyír Mihályi történelmébe 1944. október 28-a, amikor mintegy 250 helyi lakost vittek el Málenki robotra az orosz katonák. Ezt az eseményt dolgozza fel Szabó András most megjelent könyve. A településen élők emlékeire és eredeti forrásokra is támaszkodó kiadványt az M.M. Gulág Emlékbizottsága is támogatta összesen 2 millió forinttal. Nyír Mihályi községből 1944. október 28-án 246 embert vittek el az oroszok Málenki robotra, közülük 99-en soha nem tértek vissza. Ezekkel a gondolatokkal kezdi a megemlékezést a 76 éves Szabó András a könyvében. A kötet bemutatón a szerző úgy fogalmazott: sokszor volt már a halál torkában, de valahogy mindig visszajött onnan, talán azért, mert ezt a könyvet meg kellett írnia. Azaz októberi reggel gyásznapként került be Nyír Mihályi történelmébe. A településen élők korábban nem mertek beszélni erről az eseményről, ezért is kellett hosszú éveket várni Szabó András könyvére. Fogtam a kis magnómat, elmentünk, elbeszélgettünk az öregekkel, és elmondták, hogy mi történt. Nem közösségben, akkor még nem lehetett. És így lassan összegyűlt, mert itt mindnek élő hang van. Ez nem csak úgy kitalált, és élő dokumentumok vannak. Amikor ez megkerült, régi vágyam volt nekem már, hogy egyszer rögzítsük. Még akkor nem lehetett, még 90 erőről beszélek. A halál oka lelövés. A legtöbb halotti anyakönyvi kivonaton ez olvasható. Ezek az eredeti dokumentumok is igazolják Szabó András történetét. Magyarországról több százezer embert hurcoltak el szovjet hadifogságba. Február 25-e a kommunista diktatúrák áldozatainak emléknapja. Itt a választókerületben 4 településünk van, ahonnan elhurcoltak Málenki robotra több száz polgárt. Mérkvállalj, ott Tiricsi Rihád főosztályvezető úr ezt könyvbe megmentette az utókornak, köszönet érte. Encsencsen 150 embert hurcoltak el, ott az önkormányzat igen aktív a Málenki robotra való emlékév kapcsán. Én nagyon remélem, hogy ott is fog születni egy ilyen könyv. Ami történt 1944. október 28-án című könyvet a Nyíregyházi Józsa András Múzeum igazgatója, Bene János lektorálta, aki beszédében kiemelte, amikor 9 éve múzeum igazgató lett, Szabó András volt az első vendége, így már hosszú évek óta ismeri őt és a gyűjteményt. A könyv kiadását a Szent Luca Humán Szolgáltató Központja is segítette, a szerző és a központ igazgatója véletlenül találkoztak. Bementem a múzeumba, beszélgettünk egy kicsit, és András bácsi elővette egy fényképet, és mondta, hogy na, hol van ezen Katica? És akkor kiderült, hogy Katica az én édesanyám, mert hogy én félig meddig Mihályi, ahogy mi annak idején mondtuk, Mihálydisi vagyok, és onnantól kezdve kezdtünk el beszélgetni, majd András bácsi a kezembe nyomott egy megsárgult stencirezett kéziratot, és azt nézegettem,
és azt mondtam, hogy hát ilyen nincs, hogy egy ács ember amatőr történészként egy teljesen más látásmóddal történelmet ír. A könyvkiadáshoz forrást keresett a központ, végül az Emmi Gulág Emlékbizottsága 2 millió forinttal támogatta a művet. A kommunista diktatúra egy szörnyű nemzeti tragédia volt, az elhurcolások miatt generációk estek ki a kis települések életéből, ezekről az emlékekről viszont bármennyire is fájdalmas beszélni kell, tette hozzá Baracsi Endre, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei közgyűlés alelnöke. Két nap alatt 16 sportággal, köztük 4 parasportággal ismerkedhetnek meg a fiatalok a Hiszek benned sport elnevezésű programsorozat nyíregyházi állomásán. Az Emberi Erőforrások Minisztériuma által elindított kezdeményezés célja az egészséges életmódra nevelés és a sport tömegesítése. Az Emberi Erőforrások Minisztériuma az elmúlt év végén hirdette meg a Hiszek benne sportprogramot azzal a céllal, hogy népszerűsítse a szabadidősportot, valamint bővítse a versenysport bázisát. Előbbi révén azt szeretnék elérni, hogy javuljanak az ország egészségügyi mutatói, utóbbi pedig a kis és közepes sportegyesületek versenyzői létszámát növelheti. Csütörtökön és pénteken a nyíregyházi Continental Arénában 2x12 órán keresztül próbálhatnak ki különböző sportágakat az általános, illetve középiskolások. Két nap alatt közel 2000 gyereket fogunk tudni megmozgatni előzetes regisztrációk alapján. 16 sportágat próbálhatnak ki, ebből 4 olyan parasport van, ami a városunk kiemelt jelentőségű sportja. Gondolok itt a magyar bajnok nemzetközi sikerekkel rendelkező ülőröplabdásainkra, a kard és kerekesszékes vívásunkra, illetve ki lehet próbálni a csörgőlabdát. Tehát szeretnénk, hogy megismerjék a gyerekek az épp gyerekek az épsport mellett, hogy milyen is a fogyatékosok sportja. Ezen kívül pedig itt vannak a különböző labdajátékokon kívül a lövészet, a sakk, az asztali tenész, ökölvívás, tollas labda, judó, tehát nincs olyan sportág, amit a gyerekek ne próbálhatnának ki. Az aréna küzdőterén a röplabdával, a labdarúgással és a kosárlabdával ismerkedhettek meg az érdeklődő középiskolások. Feltétlenül ajánlom ezt a gyönyörű szép sportágat, rengeteg technikai megoldást kíván, ügyességet, gyerekek, felnőttek számára egyaránt élvezetes játék, sok dobásformával alkalmazza, passzolással, nem beszélve a kohézióra, ami a gyerekek közötti, egymás közötti jó munkakapcsolatban alakul ki, másrészt a sportszerűségben, egymás tiszteletben tartása és legfőképpen a jó hangulatról szól az egész. A különböző termekben kialakított küzdőtereken a fiatalok megismerkedhettek például a csörgőlabdával, de volt, akit a cselgáns rejtelmeibe avattak be a szakemberek. Nekem nagyon tetszett, én először próbáltam ki, és tényleg nagyon fontos, hogy meg tudjuk védeni magunkat. Elsőnek azt hittem, hogy ez csak egy simán sportág, de most megtanultam, hogy ez nagyon fontos az önvédelemre. Péntek reggel 8 órától este 8 óráig az általános iskolások ismerkedhetnek meg a 16 sportággal a Continental Arénában. A nyíregyházi Vasvári Pál gimnázium csapata nyerte az 5.-6. korcsoportos fiú amatőr röplabda diákolimpia megyei döntőjét. A második helyen a nyíregyházi Évisz, a harmadikon pedig az Ibrányi Móri Zsigmond gimnázium együttese végzett. A győztes csapat bejutott a kecskeméti országos döntőbe. Az összevont labdajátékok diákolimpiai országos döntőjének február elején Nyíregyháza adott otthont. Akkor a kosárlabda, kézilabda és röplabda csapatokban olyan játékosok léptek pályára, akik egyesületi szinten a legjobbaknak számítanak korosztályukban az országban. A diákolimpia rendszerében van egy amatőrök számára kiírt sorozat is, erre olyan együttesek nevezhetnek, amelyeknek tagjai az előző 2 évben nem szerepeltek a szakszövetség által szervezett bajnokságban. Az 5.-6. korcsoportos röplabda diákolimpiai sorozatban megyei szinten 9 együttes indult, az első kör után a legjobb 4 csapat a nyíregyházi Vasvári Pál gimnáziumban mért össze tudását. A diákolimpiának pont ez a lényege egyébként, hogy mindenki megkapja azt a lehetőséget, hogy a sportban meg tudja mutatni önmagát, és ezért nagyon fontosak, és kiemelten is kezeljük az amatőr diákolimpiai versenyeket is, hiszen itt meg valóban megvan a lehetősége arra azoknak a gyerekeknek, akik a tanulás mellett nem olyan magas szinten, mint mondjuk a profik végzik ezt a sportágat, hogy ők is ugyanabban a hangulatban, ugyanolyan körülmények között megmérjék magukat, és egy versenyrendszerben is megízleljék azt, hogy milyen is a diákolimpiának a hangulata.
A házigazda Vasvári mellett az Ibrányi Móricz gimnázium, a Vásárosnaményi Rákóczi gimnázium és a nyíregyházi Évisz csapata került be a megyei döntőbe. Mindenkinek a tudatában a kosárlabda az első, hogyha az Éviszre gondol, vagy a fordítva. A röplabda nálunk már hagyomány. Tehát nem mondom, hogy ugyanannyi ideje tart, mint a kosárlabda, de egy olyan 10 éve folyamatosan, vagy még régebben is, 10 éve folyamatosan foglalkozunk a gyerekekkel. Ez azt jelenti, hogy tavaly ugyan nem, mert más megyei másodikként nem jutottunk be az országos döntőbe, de előtte 5 éven keresztül országos döntőbe szerepelt az amatőr röplabda csapatunk. A rendező vasvári csapata az elmúlt évek eredményei alapján esélyesként vágott neki a megyei döntőnek. Mi tavaly megnyertük ezt az amatőr diákolimpiát Debrecenben. Annyi a minimum elvárás, hogy be kell jutni most is a 20 csapatos országos döntőbe, aztán meglátjuk. A megyei döntőt végül a Vasvári nyerte, miután a torna fináliában 2-0-ra verte az Éviszt. A harmadik helyen az Ibrányi Móricz végzett, a negyedik hely pedig a Vásárosnaményi második Rákóczi Ferenc gimnázium csapatának jutott. Bugyi József győztes együttese így bejutott az április végi kecskeméti országos döntőbe. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket, még egyszer néhány mondatban. A szúrópróbaszerű ellenőrzések helyett ott vizsgálódik a NAV, ahol az adóbevételek csökkenésének kockázatát látják. Az adóhatóság idén kiemelten vizsgálja egyebek mellett a legnagyobb adóteljesítményű adózókat, figyeli az offshore cégeket és ellenőrzi az online pénztárgép használatára újonnan kötelezetteket is. Csökkent a regisztrált bűncselekmények száma a nyíregyházi rendőrkapitányság működési területén. A mérséklődés jelentős, az előző évekhez képest mintegy 23%-kal csökkent az esetszám. Erről a nyíregyházi kapitányság vezető beszélte a rendőrség évértékelő tájékoztatóján. Illés László kiemelte, a legnagyobb eredményt a rablások terén érték el. Egy év alatt szinte megfeleződött az ilyen esetek száma. Van igény a bölcsődékre a kisebb településeken is. Apagyon sorban állás van a bölcsődei férőhelyért. A célszerű az lenne, ha a kis településeken nem önálló intézményként működhetnének a bölcsődék, hanem az óvodákban mini csoportokat hoznának erre létre, finanszírozhatóbb lenne az ellátás. Erről Kerekes Miklós, a Települési Önkormányzatok Országos Szövetségének társelnöke nyilatkozott televíziónknak. A Kölcsei Televízió híradóját látták február 23-án csütörtökön. Friss hírekkel természetesen holnap este is jelentkezünk, híreinket addig is megtekinthetik weboldalunkon. Én köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra! Holnap borongós időre számíthatunk kisebb esővel. Péntek estig a Kárpát-medencét egy hideg front éri el, melynek hatására mérséklődik a felmelegedés. Az éjjel változóan időnként erősen felhős lesz az ég, csapadék nem valószínű, a délnyugati szél megélénkül, helyenként megerősödik, reggelre általában 5 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben erősen felhős borult lesz az ég, helyenként esőzápor előfordulhat. A nyugati szél megerősödik, helyenként viharossá fokozódik, délutánra 9 fokig emelkedik a hőmérséklet, hidegfronti hatás van térségünkben. Szombaton napos, gomoly felhős idő várható, majd vasárnap átmenetileg megvastagszik a felhőzet, de jelentős csapadékra nem kell számítani. A jövő hét elején több-kevesebb időre kisüt a nap, majd szerdán hidegfront érkezik többfeli esővel, záporral, a jövő hét végére pedig néhány fokkal lehűl a levegő, több helyen várható majd hajnali fagy.